Épp, hogy elfér a parkolóautók között a kocsi, és a két villanyoszlop között sincs sok hely. Pedig a tervek szerint ide egy kétsávos elkerülőt vezetnek Kalocsa önkormányzata, az építési és közlekedési minisztériuma akar öltve. Több mint egy évtizede zsákutcában végződik a Szentháromság térre vezető út, a teret az egyházmegye beruházása miatt zárták le. 2022-ben a fideszes többségű önkormányzat véget akart vetni a helyzetnek, de az állam közbelépett, az egyház 100 évre megkapta a teret. Ezért elkerülő út kellene, az önkormányzat egy térképet is készített, ez mutatja a nyomvonalat. A megoldás nem népszerű, erről Bagó Zoltán önkormányzati képviselő beszélt az Átlátszónak. 2000-es évek közepén volt egy olyan önkormányzati javaslat, hogy az itt ülünk jobbra látható területet, illetve a következő a Hunyadi János utca és a Fő utca közötti másik egyházi ingatlan udvarából egy részt, az egyház átadna bizonyos feltételekkel az önkormányzatnak, és akkor ott egy átvezető út keletkezne. Az akkor nem sikerült, és az le is került napirendről. Majd újra nekifutottak. A lényeg az az, hogy a helyzet ugyanaz 13 éve. Tehát 13 évvel ezelőtt elkezdődött a nagy templomnak a rekonstrukciója, utána a főtér rekonstrukció. Minden évben azt hallgattuk, hogy most már biztos, hogy kész, jövőre már biztos, hogy kész. A beruházási főösszeg az folyamatosan bővült, tehát most már több mint 6 milliárd forint ment rá közpénzből. Közben ugye az egyház megkapta a volt szálloda épületet is, de maga a főtér, illetve a közlekedési kérdés még mindig nincsen megoldva. Ugyanakkor Bagó Zoltán már abban sem biztos, hogy ide kellene nagyobb forgalom. Hát ha rajta múlna, akkor ugye a történelmi belvárosba a város maga az úgy néz neki, mondom, mint Szentendrén vagy Olaszországban, tehát ez egy sétálóvezet szokott lenni normális körülmények között. A forgalmat mindenféleképpen meg kell oldani, de semmiféleképpen nem régi helyi védet, vagy milyen védelem alatt álló épületeknek a bontásával, áthelyezésével, és nem úgy, hogy ahol 4 méterre épültek egymástól a házak, oda még mondjuk két irányú forgalmat engedünk be. Tehát gyakorlatilag nem lehet itt több száz házat szanálni azért, hogy az áthaladás biztosított legyen. Tehát körbe kell csak nézni, hogy ezek milyen szűk utcák. Tehát nem lehet a jobb oldali és a baloldali házakat is arrébb húzni, mint a filmekben 10-20 méterrel. Drónfelvételen az utcák ide kétsávos elkerülőt bevezetni problémás lehet. Mivel nincs pénz az útra, a januári közgyűlésen állami kezelésbe adták a környező szakaszokat. Az Építési és Közlekedési Minisztérium az Átlátszó érdeklődésére azt közölte, hogy az útátvétel a közúti közlekedésről szóló törvény két bekezdése alapján lehetséges. A törvény szövege szerint akkor vehetik át az utat, ha megváltozik a forgalmi jellege, ideértve az út jelentőségét, forgalmi terhelését és a forgalom összetételét. Az állami utakat a Magyar Közút ZRT kezeli, közadatigénylésünkre azt közölték, 2015 és 2024 között 4 utat vettek így át. Térképen mutatjuk ezeket. Egyik sem belvárosi, a legtöbb jelentős forgalmat bonyolít. A közlekedési információs rendszer adatai a mostani forgalmi adatokat ábrázolja. De mennyi autó járja a kis utcákat Kalocsán? Gyorsított felvételen 4 percnyi forgatott anyag. 11 autó jött hétköznap délben, ez óránként 165 járművet jelent. A közút adatai szerint az eddig átadott utakon inkább az 1000 autós forgalom a jellemző. A kis utcákban kevesen élnek, de megvan a véleményük a forgalom betereléséről. Most már 2 éve így mennek a forgalom. Látszik, hogy szenvednek a házak tőle ez a nagy forgalomtól. Most ugye úgy gondolják a vezetőség, hogy két irányú utca, vagy egy irányú utca akár. Itt köztünk mennek 5 kanyarra. Derékszögű, szűk utcákon. Nem csak a lakosság, itteni lakosságnak lakosság szenved, hanem az autósok is. Mert ez egy fő utca, én úgy gondolom, egy épeszűenbe, az a fő utca egy egyenes, széles járdákkal, és nem tudom, hogy kanyar nélkül itt mennek, és az egész város forgalom átvezetik. Hien a városházán is felszólalt az út ellen. Személyesen találkoztam egy fideszes polgármester, vagy önkormányzati
képviselővel, és megkérdeztem tőle, hogy mi a véleménye erről az útról, ez a útvonalról, hogy öt kanyarra, derekszögű, szűk utcákon, és szemembe azt mondta, hogy ez sajnos ez egy öngyilkosság terv, és egy fideszes. És azért próbáltam menteni, ami lehet, de sajnos az a baj, hogy pici emberek vagyunk, szóval mi csak itt lakunk, szenvedünk az a forgalomtól, és másképpen nem tudunk csinálni, csak annyit tudunk mondani a önöknek, hogy legalább akkor tudják, hogy szerintem egy épeszű ember, ez biztos, hogy gondolják is hogy erről, hogy ez már nem okos megoldás itt. A közút azt is közölte, hogy az átadást indokolni kell forgalmi adatokkal, azok változásával. Kalocsa polgármesterétől is kértünk interjút, de ő azt mondta, az elkerülő út építése immár az építési és közlekedési minisztériumhoz tartozik, ezért nem illetékes. Azt is mondta, hogy az elérhető információkat ő is csak az internetről szerzi be. Közadatigénylésben is kértük az indoklást, de azt nem kaptuk meg. Hogy mi lesz az úttal, egyelőre nem tudni.